Sziasztok, Csanád vagyok, ez a második videóm, és ebben azt fogom bemutatni nektek, hogy androidos telefonon hogy lehet letörölni az elfelejtett képernyőzárat. Álljunk is neki, én már előre beállítottam egy pines védelmet képernyőzárként, azt hiszem 4 darab egyes, de mindegy. Most kikapcsolom ezt a telefont, az eszköz kikapcsol, ok, na már, na végre. Most kikapcsoljuk a telefont, aztán visszakapcsoljuk, csak egy kicsit máshogy. Úgy fogjuk visszakapcsolni, hogy lenyomjuk a hangerő felgombot, a home gombot és a bekapcsoló gombot egyszerre. És ezt a hármat így nyomva tartjuk, amíg meg nem jelenik nekünk egy zöld kis Android logó. Na, ez az. Benn vagyunk most a boot menüben konkrétan. 6 darab beállítás közül választhatunk, a hangerő gombokkal tudunk fel és lemozogni, és nekünk a Wipe Data per Factory Reset kell, és a bekapcsoló gombbal tudjuk kiválasztani azt, amit szeretnénk. Kiválasztjuk, rámegyünk arra, hogy Yes, Delete iUser, azt is kiválasztjuk, ez mondjuk nálam elég hamar meg fog történni, mert igazából semmi nincs a telefonon, ez ilyen kis elfekvő telefon. Oké, meg is volnánk. Most meg kiválasztjuk azt a menüpontot, hogy Reboot System Now az első menüpont, és ezzel újraindítjuk a telefont. Most az újraindítás kicsit hosszadalmasabb lesz, mert ugyebár az első újraindítás, így a visszaállítás óta. Szeretném mindenkinek felhívni a figyelmét arra, hogy ez a megoldás csak egy ilyen végső megoldás legyen, mert ez adatvesztéssel jár. Ez olyan, mintha belépnél a menübe, és kiválasztanád a gyári beállítások visszaállítása pontot. Most várunk egy kicsit. Úgy még közben elmondanám, hogy a mintászárnál van másik megoldás is. Van egy olyan menüpont, hogy elfelejtettem a mintát, és a Google fiókodon keresztül ezt így a Google segítségével így vissza tudják állítani, és az nem jár adatvesztéssel. Ez tényleg csak ilyen végső megoldás. Rezgett egyet közben a telefon, szóval elvileg lassan már elindul. Mondjuk ez egy Galaxy Pocket Neo, ahogy láttátok, nem éppen a leggyorsabb. És kiválasztjuk itt a magyar nyelvet, és a telefon teljesen olyan, mintha most hoztad volna ki a boltból. Mondjuk nálam nincs benne SIM-kártya. Kihagyás. Tovább. Van Samsung akkontom, de most nem lépünk be. Google akkontom is van, de oda se lépünk be. A Google Plus se kapcsoljuk be. Hely meghatározás. Oké. Majd kikapcsoljuk. Telefon tulajdonosa én vagyok. És befejez. Ezzel meg is volnánk, ez egy ilyen 3 perces művelet, és utána teljesen ugyanúgy személyre szabható a telefon, ahogy nekünk tetszik, viszont szeretném még egyszer felhívni mindenki figyelmét arra, hogy ez maximum egy ilyen végső megoldás legyen, mert adatvesztéssel jár. Nos, köszönöm szépen, hogy megnézted a videót, úgy azért raktam föl, hogy persze páran most nevetnek, mert nyilván tudták ezt a dolgot, de azért raktam föl, hogy más is tudja, ne csak a hozzáértők tudjanak ezzel a problémával mit kezdeni, ugyanis a hozzáértők általában nem felejtik el ezt a módszert, vagy a képernyőzár PIN kódját, vagy a mintáját. Még egyszer köszönöm, hogy megnézted a videót, a következő videóban lehet egy kis telefontörésre számítani, ugyanis van pár elfekvő telefonom, aztán majd valamikor találkozunk. Ha tetszett a videó, iratkozz fel, nem csak ilyen számtech meg Android tech cuccok lesznek benne, hanem sok más érdekes is, és még mindig rengeteg ötletem van, szóval majd találkozunk. Köszi, sziasztok!